ősz és a koranyár egyik igazi jele a friss eper, amely ilyenkor jelenik meg a piacokon és az üzletek polcain. Nem csak az íze miatt kedveljük, hanem azért is, mert tele van értékes tápanyagokkal, amelyek támogatják szervezetünk egészségét. Íme néhány érv amellett, hogy miért is együnk epret. Alacsony kalóriatartalmú, mégis laktató, igazi C-vitaminbomba. Kíméletes a vércukorszinthez, valamint támogatja a bőr és a haj egészségét. Kevés természetes cukrot tartalmaz. Igazán frissítő a kókuszteljes tejberizs eperöntettel, amelyet a Riceland 1 kg-os kerekszemű rizssel készítettünk. Használjuk ki az eper szezont, és élvezzük ezt a zamatos, friss gyümölcsöt. Kezdhetjük is a főzést. A tejberizshez fél kiló eperre lesz szükségünk, amit először megmosunk, majd megtisztítunk. 4 felé vágjuk az epreket, majd egy tányérra halmozzuk. A főzéshez a Riceland 1 kg-os kerekszemű rizst használjuk. Egy lábasba öntünk 25 deka rizst, majd felöntjük 2 deci vízzel. 4 deciliter kókusztejet öntünk hozzá, majd egy kicsit sózzuk. Állandó kevergetés mellett puhára főzzük. Ha úgy érezzük, hogy pótolnunk kell a kókusztejet, még egy kicsit hozzáöntünk. A felvágott epreket egy edénybe öntjük, majd 10 deka porcukrot szórunk hozzá. Egy fél citromlevét belefacsarjuk, majd állandó kevergetés mellett fedő nélkül kézre főzzük. A tejberizshez 2 deciliter tejet öntünk. Majd mehet bele 2-3 evőkanál méz is, de édesszájúaknak több is elfér benne. Alaposan kevergessük egészen addig, amíg puhára fő. Az eper szezon viszonylag rövid, nagyjából áprilistól június közepéig tart, ezért érdemes kihasználni ezt az időszakot, és minél többször beilleszteni az epret az étrendünkbe. Amint besűrűsödik az eperöntetünk, 1 evőkanál étkezési keményítőt keverünk hozzá, folyamatos kevergetés mellett öntjük az eperhez. Még néhány keverés a tejberizsen is, és már csak a botmixer marad hátra. Az eperöntetet sejmesre turmixoljuk egy kézi botmixer segítségével. Jöhet is a tálalás. A kókuszteljes tejberizst egy tányérra halmozzuk. A rizs tetejére öntjük a sűrű, illatos eperöntetet. A klasszikus tejberizst egy kicsit másképpen készítettük. Melegen is fogyaszthatjuk, de akár reggelire hidegen is kiváló. A házi eperöntetet frissen szedett bazsalikommal tehetjük még izgalmasabbá és frissebbé. Kerekszemű Riceland rizst használtunk, amelynek zamatossága csak fokozza a tejberizs szaftosságát. Jó étvágyat kívánunk mindenkinek!